egyszer kitakarodott hazánkból az ingyen élő bitang gazember, munkások nyakán élő, ingyen élő társaság, vagy pedig ennek egyszerre megszűnt a hatalma. És ezt mi a dolgozók most is csak ezt szeretnénk, hogy a mi országunkban ne volnának mondjuk herdálók, ne volnának ingyen élők, vagy ne volnának spekulánsok, hanem megbecsülnék azt minden ember. Úgy érzem azt, hogy semmi kedvem nincs a munkához. A viszonyom hiába van meg. Már szervezetem nem kívánja. Tudjuk meg egész őszintén, hogy riheljük ezt a melót. Egyszerűen riheljük. A hivatalos munkaidő kezdése utáni 38. percben a brigád legszorgalmasabb tagja dolgozni kezdett. Ők is elkezdték. 10 óra 40 perc. Tolják a talicskát ketten. 11 óra 20 perc. A talicska megvan. Ő is megvan. A többiek nincsenek meg. A legközelebb a munkához azok állnak, és a legtöbb örömöt azoknak okoz, akik nézik. Egy dolgozik, a másik nézi. 2 nézi, és 1 dolgozik. 3 nézik a dolgozót. Valaki dolgozik, és a nézőtér. A munkaerő rossz kihasználtsága és a nem törődömség mellett a sajtó a legtöbbet a magyarok alkoholizmusáról cikkezett. Magyarországon jelenleg 150 000 alkoholista van. Ezzel az aránnyal a világ országainak listáján a 14. helyen állunk. A KGST országok közül pedig az elsőn. Az alkoholfogyasztás abszolút mértékű növekedése elsősorban az életszínvonal emelkedésének a következménye. Sokan nem tudnak mit kezdeni a szabadidejükkel és a pénzükkel. Ezért kezdetben alkalmi társaságokban, később magányosan, alkoholmámoros délutánokat, estéket szerveznek maguknak. Igaz, hogy a szocialista életmódtól idegen az aszkétizmus, de idegen mindenfajta mértéktelenség is. Ideje tehát körbenézni, mit tehetnénk a mértéktelen ivászatok ellen. Az ötletekből nincs hiány. Vezessünk be jegyrendszert. Korlátozzuk az eladóhelyek számát. Vagy a narkotikumokhoz hasonlóan egyszerűen tiltsuk be az alkoholt. Egy biztos, szükség van a fokozottabb ellenőrzésre, hisz gombamód szaporodnak a zugpálinka főzők és munkahelyi bizományosaik. Az utasellátó a munkába igyekvő dolgozókat ma már gyümölcslével kínálja. Nem úgy a zugárusok. Szinte minden munkásvonat közismert alakja a zsebből vagy táskából dolgozó pálinka árus. Mint egy paradicsombéli kígyó, helybe viszi a kísértést. Az ilyenek révén költözik be a kocsma az üzembe is. A zugárusok azonban nem csak kereskedelmi kihágást követnek el. Pénzügyőrök a megmondhatói, hogy az így kimért italok milyen gusztustalan környezetben készülnek. Istállók, ólak, düledező, bűzös barlangok a helyszínei a titkos pálinkafőzésnek. A pénzügyőrök tehát a zugfőzések leleplezésével a lakosság egészségét védi. Hogy ne tudnám azt, hogy ki a magyar? Az például megfelel ott. Ez egy homokos. Mi magyarok nem vagyunk azok. Mik? Mi nem vagyunk homokosok. Az? Hát az egy roma. Na és? Hát az egy roma, az egy igazi roma. És magyar embernek nem jó? A magyar embernek nem, egy roma nem jó. Magyar embernek nem. Hát az egy... Az órát nézze, hát magyar embernek nincs. Milyen nincs? Ilyen óra. De a világ legtehetségesebb emberei a magyarok. És ez mire
Hát nézze meg, ebből a 10 millióból hány fő Nobel-díjas, hány olimpiai bajnok esik erre a 10 millióra. Tehetségesek vagyunk, hiszen mind a tudományban, mind a művészetekben, mind a sportban szégyent nem vallunk sehol, akkor meg kiderül, hogy nacionalista vagyok. Lusták, disznók. Gyerekek, ti magyarok vagytok? Igen! Igazi magyarok? Igen! Legjobb! Magyarok!